Bézsanyi Ildikó vagyok, Szakszádról érkeztem. Az interneten találtam rá a boldogság programra. Nagyon-nagyon szimpatikus volt a program. Szimpatikus, hogy országos kezdeményezés, és ha már jól tudom, akkor nemzetközi is. Személyiségfejlesztő tréningeket is csinálok, ezért nagyon-nagyon szívügyemnek tartom ezt a programot, hogy a boldogságra való terelése az embereknek. Hiszen mindannyiunkban benne van, csak lehet, hogy nagyon-nagyon mélyről elő kell ásni. Ennyi. Köszönöm, Ildikó! Sziasztok, Salva Csilla vagyok. Én az Ildikótól hallottam erről a programról. Elég későn, tehát kb. Egy heten vagy 10 napon volt rá. Alapból bennem van, hogy szeretek segíteni az embereknek, és azt gondolom, hogy most elérkeztem az életemnek pont abban a szakaszában, hogy ezt meg is tudom valósítani, és mondhatni kapóra jött ez a program. Köszönöm szépen! Jurika? Én az Ildikótól értesültem szintén, felhívott telefonon, és azt mondta, hogy Jurika, ez neked való. Egyébként Oráni Nagy Marianna vagyok, és spirituális tanácsadással és gyógyítással foglalkozom folyamatosan. És úgy gondoltam, hogy ez valóban egy remek alkalom arra, hogy az azonos érdekeltségű barátaim, ismerőseim és azok ismerősei is kapjanak valami iránymutatást arra, hogy hogyan lehetnek valóban boldogok lépésenként. Sokkal könnyebb megvalósítani, mint úgy, hogy nincsen terv, csak egy célkitűzés. És ezt nagyszerű lehetőségnek tartom ehhez. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és sok sikert kívánok a klubindításotokhoz. És köszönjük, hogy itt lehetünk. Köszönjük.